sorba, és nagyon szép, stabil volt a besiklás sebessége is. Paraméterekre. Engedd el a sebességet 80 csomóig, mert tudod, mi történik? Megmondom, mi történik. Ez. Akkor most mi van? Akkor most visszafordulunk. De legalábbis azt csinálnám. Hatalmas a tangó felszállás közben, motor állás gyakorlás végülünk 14-re. Itt már egy kicsit toljuk, mert háttérben vagyunk. A Mazemon helyett 14-es pálya szabad. 310 fokról 16 fok. 14-es pályán szabadhatalmas. Bocs, csak ez is benne van a tankszerben. Aztán jönni a Forma 3-ban lejött tovább. Most, ugye, megyünk is tovább. Jó, én nem megyünk tovább. Szóval tudni, hol folytassátok.